Sziasztok! Ebben a videóban az Osram okosizzó megoldását fogjuk bemutatni, ami Lightify névre hallgat. Ez a rendszer némileg összetettebb, mint a múltkor bemutatott LifeX, hiszen szükségünk van egy bridge-re, vagy gateway-re, amihez akár külön is megvásárolhatjuk a különböző fényforrásokat. Ezek a fényforrások lehetnek E27-es színes vagy fehér fényforrások, GU10-es spotok, vagy akár LED szalagok is. Nézzük is meg, hogy mit is rejt maga a kezdőcsomag, vagy a starter kit. Ahogy említettem, érkezik hozzá egy bridge vagy egy gateway, egy 810 lumenes fényforrás, illetve egy egyszerűbb használati utasítás. A beüzemelés meglehetősen egyszerű, csak folyik a csomag tartalmát, a gateway-t a konnektorba, illetve a hozzákapott színes fényforrást belecsavarik az E27-es hagyományos foglalatba. Ahogy említettem, ez a rendszerhez különböző fényforrásokat is lehet választani. Ezeknél mondjuk csak a színmérsékletet lehet változtatni, szintén E27 foglalattal, illetve GU10-es foglalattal. Igen, hogyha belemennek. Mivel okos világításról van szó, ezért szükségünk van egy másik okos készülékre, hogy vezéreljük a fényforrásainkat. Ezért le kell szedni az Osram Lightify appot az App Store-ból, vagy a Google Play áruházból. Az is egy különlegessége még az appnak, hogy egy fiókot kell létrehoznunk az Osramnál, és erre azért van szükség, hogy szinte bárhonnan tudjuk vezérelni a Lightify fényforrásainkat. Maga az applikáció nagyon letisztult, nagyon egyszerűen lehet vele parancsokat adni az okos körténknek. Most próbáljuk ki pár színbeállítást. A fényerőt is nagyon könnyen lehet szabályozni, most jelenleg 80%-on van, vegyük le egy 50%-ra. Majd pedig vissza. Beleíthatunk továbbá különböző fehér színeket, hogy a hangulaton is kicsit változtassunk. Az applikáció rendelkezik továbbá különböző előre beállított sémákkal, ilyen például a Relax, ami egy meleg fehér fényt ad, az Aktív, ami segít az összpontosításban, illetve a növényvilágítás, ami állítólag gyorsabban nőnek a növények. Továbbá arra is lehetőség van, hogy a fotóalbumunkból kiválasszunk egy fényképet, és annak a fényeit átvigyük az otthonunkba. Összegzésképpen elmondhatjuk, hogy az Osram Lightify egyik nagy előnye, hogy ezeket a Lightify fényforrásokat többféle foglalatban adják. Tehát nem csak E27-ben, a hagyományos foglalatban, hanem akár tehetünk mellé egy GU10-es spotot, LED szalagot és mélysugárzókat is. További előnye ugyanakkor, hogy ennek a rendszernek szinte bárhonnan tudunk parancsokat adni, nem muszáj az otthoni hálózaton lennünk ahhoz, hogy tudjuk vezérelni a világításunkat. Továbbá maga az applikáció nagyon letisztult és nagyon jó használni. Ugyanakkor kissé lassútat láttunk ennél már gyorsabbat is, illetve még az, hogy jelenleg kevés effekt érhető el magán az applikáción belül. Persze ezek olyan dolgok, hogy az Osram ezeket könnyen javíthat. És mint korábban, további információkért látogassatok el a ledlead.hu weboldalra.